Sziasztok, én Dév vagyok, és ez itt újra a Bride Edge. Elég régen volt az első rész, bocsi, hogy ennyit késett a folytatás, viszont folytatjuk. Ugye a következő feladatunk az az, hogy eljussunk az evakuációs pontra, amihez először is meg kell csinálnunk a rucit, ami már ellát minket radioaktív védelemmel. Ehhez már nem is emlékszem, hogy mire van szükségünk. A roll of fabric az nem probléma, abból már akár most is tudok csinálni egyet. Viszont azon kívül kell még lead paint és alumínium. Na azokban még nem vagyok biztos, hogy hogyan is kellene összehozni. Illetve a sisakhoz kell üveg, meg hasonlóan a ruhához hasonló dolgok. Jó, kicsit rendbe szedtem a karakteremet, hogy ne éhezzünk, ne halljunk meg, és legyen handiscrapperöm is, szóval nézzünk egy kicsikét körbe erre, mert erre még nem voltunk. Itt további roncsok, ez mi? Méz! Ó, aha. Ragadós, és hát gondolom meg is tudjuk enni, hogyha úgy van. Mi van még itt? Jézusom! Szóval, itt ment a nagy izé, a konzol party, amikor hát a tévé visszatámadt. És itt van a játék, ami a Mortal Kombat. Big TV, scan. Ja igen, még mindig nincsen scannerünk. Salty package. Sweet package. Oh! Ez valami újféle kajának tűnik nekem. Igen, a sweet package az 40 kaját tölt vissza a sima kajához képest, mert az csak 25-öt, viszont 5 szomjúságot visz le. A sós package az pedig 60-at tölt, de 10 vizet vesz le. Zsír igazából, és akkor a honeyból tudjuk csinálni a sweet package-et. Jó ez a sweet package, csak vigyáznunk kell majd mindig arra, hogy vigyünk magunkkal vizet. Ó, oh, aluminium supply. Ez szerintem eléggé egyértelműen alumínium lesz. Szóval csak annyi a dolgunk, hogy kifúrjuk, és készen is vagyunk. 3 darab jön egyből. Ez itt ice. Aha. Akkor viszonylag ritka. Itt is van még egy nagyon jó, még 3. És szerintem akkor az alumíniummal már így meg is vagyunk. Így van, az alumíniummal már megvagyunk, és akkor már csak a lead paint kell, és a glass. Hát a lead paint az ugye ólomfesték, szóval valamilyen úton, módon ólmot kell találni. Közben pedig Bév folyamatosan spamel minket, hogy menjünk már, és mentsük meg. Akkor ezt a helyet itt kimaxoltuk, szóval ide kéne szerintem benézni, ez elég érdekesen néz ki, ezek itt emberek, akik megfagytak, vagy lehet, hogy ők hibernálva voltak. Hát akármi is legyen, az semmi izgalmas dolgot nem találtam. Viszont ami engem igazán érdekel, az az, hogy miért van a hajóm alatt egy kondom ikon. Ott mi lehet? There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts. Itt valami gáz jön neki, de egy... What? Egy gumirá van húzva. Oxygen balloon. Mi? Ez most egy új crafting recept lett? Jól értem? És itt lent pedig jelez valami... Ez mi volt? Egy aszteroida, amit szét lehet törni, és eléggé sok a HP-ja, úgymond. Biztos valami jó szusz lesz benne. Hát semmi. The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here. You would be in luck if you managed to get inside. Ezen a jó oxigén. A damaged door scanner. Station. Scanner with a scanner to record the scanner's damage data. Did the scanner scan protection system? You will need a scanner. Just szétverem ezt az ajtót. Gondoltam, hogy el fog törni. Jó, hozom az utánpótlást.
Gumiból lehet csinálni oxigéntároló lufit. Azt a egy darab kondom kell hozzá, egy wire, kettő plastik és electrical tape. Csináljunk már egy ilyet. És ott is van a gumilufi túlélő ballon. Fúj. A túlélésért mindent. Plusz 25 oxigénünk lesz, szóval most már 100 a max. És ezt felcsatoltuk gondolom a hátunkra, vagy nincs valahogy tükör. Megnézném magamat. Talán inkább nem is vagyok rá kíváncsi. New Blueprint Scanner. Oh! Most azt nem tudom, hogy ha betöröm, az baj. Lehet, hogy akkor nem is kéne betörni, hanem megcsinálni ezt a scannert. Mindjárt megnézzük. Aha, ott is van. Egy darab light bulb hiányzik, ami történetesen itt van bent a szekrénybe. Nagyon jó. Szóval akkor most már van szkennerünk, és hogyha például, hogyha ezt a nagy TV-t szkenneljük be, akkor utána már megépíthetjük majd a bázisunkon, hogyha sajátot fogunk majd már építeni. Tehát itt van Big TV scan. New Blueprint Big TV. Így is van. Valami ez még kellett szkenner, de nem emlékszem, hogy mi ez. Majd hát, ha megtalálom újra. Szóval akkor ezzel most én tudok valamit csinálni. Scan. Á, és így kinyílt. Nagyon jó. Aha, tehát ez egy... Ez egy elromlott oxygen station. Ami, hát... Megjavítani nem tudtuk, viszont most már tudunk saját oxygen station-t építeni magunknak. Á, igen, meg is kaptuk az Oxygen Station-t, mint hát ilyen nagyobb valami. Vagy csak az a kérdés, hogy csinálok egy Oxygen Station-t, akkor azt így random lerakhatom az űrben bárhol, és akkor ez mint egy ilyen checkpoint, mint egy tankoló állomás fog nekem majd működni. Kirakom a semmi közepére. Hát ez gyönyörű. Refill Oxygen. Oh! És van egy oxygen szintje. És ezt vissza is tudjuk tölteni. Vagy az egészet szétszedni. Viszont az kell egy túl, hogy szétszedjük milyen túl. Á, szóval ez... ezt ilyenkor újra kell craftolni. Jó, de ezzel igazából már eléggé messzire el tudunk menni, viszont még mindig nincsen radioaktivitás elleni védelmünk, szóval lootolok tovább, aztán kell találnunk olmot. Ezt az alkáli cuccot is meg kell nézni, ugye ide grabber kell, és van egy hátvakaró, az nem jó grabbernek, de! Mert hát ez a belenyúlsz és kiszeded lényegében, viszont ezzel így el is tört. Papa hátvakarója, na mindegy, de van három darab alkálink, és ez aksi készítéshez kell, szóval már nem, mint hogy nem lenne belőle rohadt sok, szóval elrakjuk nehezebb időkre, hát kell majd valami máshoz is. egy újabb WC, benne egy asztronautával, aki... Azt mondja, hogy semmi gond, és találtam itt valami savarma. Az nem valami kaja? Freezing danger. Ó, oh, errefele hideg van. Viszont ugye van alkoholunk. Amit hogyha megiszunk, akkor az véd minket a hideggel szembe. Ó, oh, igen, ezt kaptuk most, mint új crafting recept, és ehhez kell ez a savarma, ami emetek valami kaja. Érdekes, és még kell ehhez sárga víz. Oké. Okay. Ha jól értem, akkor ez gyorsít a mozgásunkon. Nézzük csak meg. Ott töltődik valami csík, az eddig nem volt ott. Aha, azaz, igen. Hogyha benyom a shiftet, akkor mintha sprintelnénk. Tehát romlott kajából és
pisiből... booster? De az eléggé szépen megtol azt a rohadt. Nagyon megy. Aha, szóval itt azt írja, hogy Olmot ipari festett ilyen tárolókból tudunk kiszedni, és magából a hajó hulladékjából. Á, a széket tudtuk még szkennelni, most már eszembe jutott, szóval most már széket is tudunk majd építeni a saját bázisunkon. Vannak itt ezek a sárga tárolók, talán erre gondolt? Nem, ebbe pisi van. Pont nem ezt kell nekünk, és ez mi? Ebbe meg víz lesz? Igen, ebbe meg víz lesz. Ó, oh, itt egy flashlight, amit az egyik jobb sorsa érdemes asztronauta után találtam. Flashlight, csak egy villanykörte, és már meg is van. Aha! Nagyon jó. Most már bárhol elnavigálok. Akárhogy nézem, nem nagyon látok itt Olmot a közelben, szóval mivel annyira nem tűnik nagyon durván halálosnak a sugárzás, így eltávolodok a hajótól, és lerakok valahova egy ilyen Oxygen Station-t, és például megnézek olyan helyeket, mint az odalent, vagy hát az már szerintem túl messze lenne az a 600 méteres, de itt erre még szerintem mozoghatok anélkül, hogy nagy bajom lenne a sugárzástól, mondjuk lerakom ezt így ide, és megnézem azt a rakétát ott lent. Ez nagyon hasonló hajó, mint az enyém egyébként. Aha. The safe is private property and the Global Funeral Agency is indifferent to scan retina. Safe. Nem volt jó a csirke retinája. Aha. Nem hittem volna. Hopp. Lehet, hogy neki kell a retinája? Hello? Igen, nagyon úgy néz ki, basszus, kim van a szeme a helyéről. Ó, egyem. Így most már működni fog a retina szkenner. Persze, a csirke szájában, igen. LED paint! Ó, igen. És electrical tape. Ebből akkor, ha jól tudom, egy darab ruhát már meg tudok csinálni. Megkaptuk craftingként is. Paint és lead kell hozzá. Wow, ezt nem gondoltam volna. Oh, kettő kell a ruhához. Vagy pedig a sisakhoz kell még üveg is. Na jó. Oh no, that's what I was worried about. Ez mi? Szóval egy ember egy lovon, nagyon jó. Doboz só. Aha. Abból tudunk majd csinálni ilyen sós kaját. Mi a fos? Mérges csirkebaba. Jó, hát szerintem még messzebbre kell merészkednem. Az a tűz ikon, az szerintem még benne van abban a részben, ameddig én elmozoghatok, viszont az a baj vele, hogy ott hideg van, szóval feltankoltam alkohollal, az megvéd majd a hideg ellen, illetve hozok magammal egy új Oxygen Station-t, és ott körülnézünk, mert őszintén itt már szinte mindent átnéztem. Oh, hát most már nem fázok, de ez az alkohol, ez így nem feltétlenül jó. Basszus. Hát, ha itt bármi is van, azt nem tudom én, hogy fogom megtalálni. Jó, tehát most elmeteg itt vagyok. A tűzikonnál, de várj, nincs semmi. Ó, üveg, ez az. Dangerous object. Mondta, hogy ne nyúljak hozzá. Hát de, akkor hogy? Grabber. Jaj, grabberrel kell megfogni. És ez nincs nálam. Oh. Talán egy kicsikét hideg van. De már csak egy alkoholom van. Az a baj. És ezt nem akarom már elhasználni. Remélem otthon hajó, megy a fűtés. Jó, oké, okay. Igen, erre már meleg van, zsír.
Honnan szerezek még alkoholt? Ugye az üvegszilánk megsértheti a ruhánkat, azért nem szabad kézzel megfogni. Logikus. Tudunk csinálni alkoholt, jégből és alkáliból. Szóval, meg jó, hogy szedtem alkáliból egy keveset. Hol is van? Jég az itt van. És van 3 darab alkálim. Zsír. Akkor így már bőven kibírjuk majd ezt a hideget. Ott az üveg, collect. A grabberrel már megy. Nagyon jó. Figyelj, szedek belőle. Azért bővem. Őszintén más nem is nagyon látok itt az üvegen kívül, szóval... ez így is van jól. Oké, mehetünk haza. És akkor már készül is a sisak, ami plusz 25 sugárzás védelmet ad nekünk. Ami azért jó, mert most már még messzebbre tudunk majd elmenni. Hogy ne bántson minket a sugárzás, és szerintem most már az a hely is megközelíthető komolyabb probléma nélkül, szóval csinálok még egy oxygen balloont, aztán mehetünk oda. Ha jól látom, akkor ott lent lehet oda bemenni, azon az eléggé, hát nem túl biztató lyukon keresztül. Hú, ha ez még mindig 300-ra van. Ajaj, lehetséges, hogy 2 Oxygen Station kellett volna. Hát, em meg mi. Jesszus! Fúj, mint valami gyomorba lennék, vagy nem tudom. Ez mi? Elsősorban. Ó, oh, Tank with Paint! De jó! Oké. Szóval, itt van izé. Hólom. Nagyon jó. Ez pedig egy tartály benne festékkel. Akkor ez a... Ez festék lenne? Ez a... Aha. Fúró. Júj, de jó! Várj, ez 2 darab. Akkor megvagyunk. Ebből már meg tudjuk csinálni a ruhát. Mert csak azért is megyek inkább vissza, mert ide kell még egy Oxygen Station, hogy messzebbre tudjunk még ide befele menni, mert szerintem azért még lesz itt valami. Ott a teljes ruci. Felvesszük. Piros lett. Szóval be van bomba a festékkel, ami megvéd minket. Gyorsan alszok egy kicsikét. Visszatöltődjön a HP-m, aztán visszamegyünk még egy Oxygen Station-nál. Igen. Még több bólom. Ó, itt is egy festéktartály. Nagyon jó. Igen, itt egy széttört tartály, és látszik, hogy ebből kijött a festék. Szóval ez mind festék, ez a piros cucc. Amit körülöttünk is van. Na, hát itt több mindent nem láttam. Csak ugye rengeteg olmat és egy kevés festéket, de ettől többre nincs is szükségünk most. Szóval mehetünk vissza, és hát nincs más hátra, mint hogy az evacuation pointot közelítsük meg, mert most már elméletileg ki kell, hogy bírjuk sugárzás szinten is, illetve hát egy 4 darab Oxygen Station-nel szerintem meg tudjuk csinálni. Közben nagyjából a hideg övezet felé vezet, szóval alkohollal is fel kell készülnünk, biztos, ami biztos. Úgy tele van a táska, mintha csak a balcsra készülnénk egy hétre. 4 darab Oxygen Station, biztos, ami biztos, semmit nem bízunk a véletlenre. Új eszközök, hogy véletlenül se törjön el egyik se, és alkohol, plusz kajapia az útra. Szóval, hát elméletileg... Minden adott arra, hogy ez sikerüljön. Ebből a hideg zónából kell majd nagyon gyorsan kiérni, mert az a 2 alkohol nem sokra elég. Már csak 600 méter. Jó, ez. Szóval ez lenne itt az evacuation point, ami teljesen rottyon van, és épp az előbb mondta a ruhánk, hogy valószínűleg mindenki meghalt. Hát... Nagyszerű. Valaminek kell itt lennie, még ha nem is a megmentésnek, de valaminek. Hopp, babe. Lát engem.
Need code admin 123. Hozzá tudunk férni a hajó irányító központjához. Mert elmetleg baby ókódot adott meg nekünk. Hát figyelj, admin 123. Mi baj lehet ezzel? Oh, radiation, caution. Hát figyelj, még 100 méter, csak belefér. Gyorsan még ide is lerakok egy izét. Egy oxygen stationt. Azt mondja, hogy hát igen, itt nagyon sok mindennek kampedz, de még a fő funkciók működnek. Nézzük csak. Jön ide ki. Oké, figyelj. Ráérünk, annyi oxigénem van, mint a bánat. Hol lehet a kulcs? Itt egy fúró. Oh, nice. És power supply. Repair, you need a handscaper. Oké. Megjavítjuk a power supply-t. Megvan, most már van áram. Nincs valahogy egy lábtörlő. Tudja, ott van a kulcs. Enter password. Admin 123. Felírtuk a csirke aljára. Ja, és ott a kulcs alatta. Kösz, babe. You need a key. Igen, itt a key. Használjuk a keyt. Ja, hogy itt amúgy van oxigén. Nice. Na mindegy. Valami beindult. Kilövés, 3, 2, 1. Mi? Seems it will be a long day. Chapter 2. Hát még jó, hogy nem ültünk benne, mert... Érted? Nem lett túl jó vége. Jó, tehát ezen itt bent van oxigén, szóval tök jók vagyunk, és visszafelé is bőven vissza tudunk menni. Hiszen még maradt egy oxygen stationom is hozzá. Aha! Szóval csökkent a sugárzás, ezt ugye látjuk is, az előbb már majdnem tele volt a csík, most meg visszament. Ezt valahogy azzal értük el, hogy robbantottunk arra egyet. Ennek kellene megtudni pontosabban az okát, hogy ez miért is csökkent. Ehhez pedig valamiféle információt kell kiszedni a ruhánkból, vagy ruhákból, amik itt a környező asztronautákon vannak. Ezt a következő részben meg is csináljuk. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Szerintem eléggé jót haladtunk ebben a részben. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomdok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy csatlakozzatok a csapatba. Sziasztok!